A kosárban liszt, cukor és száraz tészta, a tartós élelmiszereket már a jószívű adakozók helyezték a bevásárlókocsiba. A Magyar Élelmiszerbank Egyesület ugyanis az idei évben is megszervezte karácsonyi adománygyűjtését november 28-án és 29-én. A felhíváshoz a Püspökölányi Segítőkezek Szociális Szolgáltató Központ és Gyermekjóléti Szolgálat is csatlakozott. Ennek keretében a hétvégén a Tesco áruházban felállított standnál várták a felajánlásokat, melyeket néhány héten belül eljuttatnak a rászoruló családok részére. Október hónapban a Magyar Élelmiszerbank Egyesület közzétett egy felhívást karácsonyi élelmiszer adománygyűjtő akciójáról, és erre jelentkezett a Segítőkezek intézménye, amelyet szerencsésen meg is nyertünk, és ennek tekintetében november 28-án és 29-én a Segítőkezek intézményének a munkatársai, mint önkéntesek fogják gyűjteni a vásárlóktól, a felajánlóktól az adományokat. Legfőképpen tartós élelmiszert szeretnénk kapni, vagy várjuk a felajánlásokat, ami tartós tejet, lisztet, cukrot, olajat, csokoládét a gyerekeknek, vagy egyéb nem romlandó élelmiszereket vagy kell, hogy tartalmazzon, hiszen csak a jövő héten fogjuk tudni kiosztani, vagy az utána következő hetekben fogjuk tudni kiosztani a hátrányos helyzetű és rossz szociális helyzetben lévő családok és egyének számára, akik tulajdonképpen a Tesco település vonzás körzetében laknak. Étolaj, cukor, konzerv, csokoládé, bébiétel, liszt, tészta, tej. Ezek a termékek egy átlagos családnál a hétköznapi bevásárló listán szerepelnek, de sajnos nagyon sok családban a karácsonyi kívánságok között szerepelnek. A tavalyi évben ugyan nem sikerült csatlakoznia az intézménynek a nemes akcióhoz, de a korábbi évek tapasztalatai alapján elmondható, sikeres a program Püspökölányban, tudtuk meg. November 28-án délután 3 órától este 8 óráig várjuk a felajánlásokat itt a Tesco áruház területén belül, és november 29-én pedig reggel 8 órától délután 7 óráig. Itt a szombati napon 2 műszak lesz, és minden műszakban, tehát a 3 műszakban 5-6 önkéntes munkatárs vállalta ezt a feladatot önkéntesen és nemes szívvel. Én úgy gondolom népszerű, és talán amiatt is, mert közeledik a karácsony. És ilyenkor az embereknek a szíve egy kicsit jobban megnyílik, könnyebben adakoznak, és itt természetesen nem nagy mennyiségű élelmiszert várunk, hanem aki 1-1 kiló lisztet, cukrot, vagy bármi olyan dolgot, amit jónak lát, beletesz a kosárba. Én azt úgy gondolom, hogy nagyon jó szívvel fogják fogadni azok, akik majd megkapják ezeket a csomagokat. Próbálunk majd egységes kis ajándék élelmiszercsomagot készíteni. Lehet, hogy nem sikerül, hiszen a tartós élelmiszer palettája nagyon-nagyon tág, de azért próbálunk úgy összehozni egy-egy csomagot, hogy a napi vagy a heti háztartásban azt fel lehessen használni. A Magyar Élelmiszerbank Egyesület célja, hogy ebben az évben is minél több nélkülöző vágya teljesüljön. A Segítőkezek intézménye pedig napi kapcsolatban áll a városban élő hátrányos helyzetű, nehéz szociális körülmények között élő családokkal. Úgy gondolom, hogy nem lesz nehéz kiosztani ezeket a csomagokat, hiszen ezekkel a személyekkel, családokkal szinte napi kapcsolatban vagyunk, de hogyha tulajdonképpen a közreműködő intézmények, akikkel nagyon szoros kapcsolatban állunk, és jelzik felénk azt, hogy tudnak olyan személyről vagy családról, akik nehéz sorban élnek, nagyon szívesen vesszük, és akkor őket is támogatni fogjuk. Egy ember életében bármikor bekövetkezhet egy-egy krízis, egy-egy olyan átmeneti időszak, amikor kevesebb a jövedelem, rosszabbak a körülmények, és egy idő után ez természetesen valamilyen formában javulni fog. Tehát
Sajnos vannak, de nem csak a mi településünkön, hanem bárhol Magyarországon, és muszáj őket segíteni, úgy gondolom. Akik ma adakozni fognak, és holnap adakozni fognak, én úgy gondolom, hogy jó szívvel fogják tenni, és nem fogják azt kérdezni, hogy kinek fogjuk ezt kiosztani, mert valószínűleg úgy gondolom, hogy tudni fogják, hogy azoknak, akiknek egy kicsit kevesebb jut a mai világban, mint másnak. Az önzetlen segítségnyújtás és az adakozás pedig a püspökrányi emberekben is megnyilvánult, hiszen számos vásárló járult hozzá ahhoz, hogy minél hamarabb megteljen a kijelölt gyűjtőpont. A riporterünknek elmondták, kiváló kezdeményezésnek tartják az adománygyűjtő akciót. Nagyon jó kezdeményezésnek tartom, minden évben csinálják. Sok rászoruló van sajnos Ladányban, akiknek ezzel tudnak segíteni. Ön adakozik? Igen. Mi kerül a kosárba? Hát egy tartós élelmiszer, egy cukor. Nagy segítség ez ön szerint a családok számára? Hát igen, az. Mindenki valamivel hozzá tud járulni, akkor az szépen össze tud gyűlni. Nagyon szép gesztus, ünnepek előtt is, ünnep után is, az év bármelyik időszakában nagyon-nagyon szép felemelő érzés, hogy adhatunk. Egyre nagyobb létszámban vannak rászorulók, egyre nagyobb létszámban vannak, akik éheznek, nem tudják talán ünnepek előtt még jobban a napi betevő falatokat szűkösen, ezért is biztos vagyok benne, hogy nagy-nagy örömmel fogadják majd azok, akik kapják ezt a ajándékot. Vettem 3 zacskó, azaz 1,5 kilós tésztát, ugye tartósító, vagyis tartós élelmiszerről van szó. Nem tudtam hirtelen, hogy mit csináljuk, hogy lisztet, de ez már kész van, ezt csak a meleg vízbe kell beletenni, és 8-10 perc múlva már meg is fő. Biztos vagyok benne, hogy örömmel fogadják, és jó helyre fognak kerülni. Jónak tartom az akciót, és nagyon-nagyon sok a rászorult ember, akinek szüksége lenne. Karácsony közelettével főleg a szeretett csomagokra. Én is gondoltam rájuk, és tudom, hogy mennyi ember rászorul a segítségünkre, én is láttam nekik, igen. Száraz tésztát és lisztet vásároltam az ő részükre. Az akció keretében összegyűjtött adományokat az Élelmiszerbank karitatív szervezetek közreműködésével a gyűjtések helyének közelében élő rászoruló családoknak juttatja el, még az ünnepek előtt, hogy idén minél több nélkülöző gyermek karácsonyi kívánsága teljesüljön.